seems to me that all the safety flag has been deserted. So let me introduce you the athletes of our next final. So let's start with the juniors. Yeah. Line A, please welcome Rimo Shabardi, representing Hungary. A big, big welcome to Peter Tomasi, also Hungary, representing also the shooting club KSB. And line C, give a big, big welcome to János Bogár, representing his shooting club, representing the shooting club. Line D, representing UTEP, also the shooting club. Please give a big welcome to Peter Isprawnik. And line E, please give a big, big applause to Kirill Sanli, representing Moldavia. And at line F, again, a Hungarian shooter representing his shooting club. Please give a big welcome to Marty Noy, representing Denmark. And the line G from also Hungary, representing his shooting club Chapel. Please give a big welcome to Tanya Geyer. And last but not least, the line H, please welcome Seo Yong Bong, representing Korea. Now let's just carry on with the main final. Line A, give a big, big applause to Andre Baferi, representing. Line B, representing his shooting club, please give a big welcome to Balazs Antal and shooting club UTEP. And line C, representing Ukraine, please give a big, big welcome to Alexander Kulevi. And line D, representing also Ukraine, give a big, big welcome to Alexey Lazdyny. Let me tell you what mondja be el, hogy a két ukrán versenyző süket, tehát nekik külön bíróságig majd a versenyben. So I just want to inform you that all the two Ukraine athletes are DAF, so they do have a special referee helping them. At line E, please give a big, big welcome to Pavel Kopp, representing Slovakia. And line F, representing Bélaise, his shooting club, please welcome László Nagy. And line G, representing the shooting club UTEP, please give a warm welcome to Gergely Szücs for SPG. And last but not least, a very venom Hungarian athlete at line H, please give a warm welcome to Miklós Tatrai, representing Bélaise shooting club. And the chief range officer for this double final is going to be Andreas Varga from Hungary, sitting over there. And my name is Billy. Take your positions. The first competition series
Az első sorozat után jönni a döntőben, hogy a dolgon Iszkárnyi Péter vezet, Nagy Máté és Agárdi Vilmos elő. 10 hetek voltak a legjobb ölések, többen is jöttek el 10 hetet. A felnőtt döntőben a Tátrai Miklós áll az élen, de egy különlegesen nagy kapcsolat kére, behind a perfect accent, 10.9 from Moldavia, and it's offering one grade, so just give a big, big applause for him. A 10-9 mellett az egyet egy 10-8-as a felnőtteknél, majd Lászlóból, de hát Tátrai Miklós vezet, 2 tizeddel André előtt és Antal Bazsik, volt versenyben Pablo Kopfal a 3. helyen. For the next competition series, Tobi. So, after the second function series, we had a joint gold medal position in the junior team. It's a tie between Ogardi and Show Tekinfong, so it's definitely the same score. And then the third position, Nord Mardi.
Stop. A junior döntőben 10,4 viszi a Málmárkus Andritól. Minden esetre, mivel a Gárdi és a koreai versenyző ugyanannyi bőven továbbra is maradt a bolt verseny az első helyen, vagy Máté továbbra is a harmadik. A felnőtt mezőnyben az egyik vezet egy körrel a kop előtt, és nagy-nagy tapsot kérem a felé 10,8-nak, mint ez egy very good. Great times, a 10-point game performance, perfect shot from Andrei Fedorin. For the next competition, that closed. Start. So there is still time at the in the last position of both finals. It means that the first athlete who is eliminating from the junior final is Kirill Kusnali, representing Moldavia. Congratulations, you're a big round. Yeah, take a seat. Thank you very much. And from the main event, this man going to be soon. Gergely, so just give a big welcome to our main top shot game, Szücs Gergely is. Szépen legyen is foglalja. Junior döntőt a koreai Joe Jung-Pang vezeti 8 tizeddel Gergely, a 4 további 7 tizeddel a Gergely végén előttem 1,5 tizedkör. A junior döntőben a dobó, a felnőtt döntőben 1,2 tizedben van az első 3. For the next competition set, go. Start. A döntőben, a junior döntőben a változás áll, de ugye annyi ugrott a döntő élére, és mivel a koreai versenyző egy 8-as ső, így most egytől már ő vezeti, a Gárdi Gili 3 tizeddel van a harmadik helyen lemaradva. Polgár Jánosnak kellene nagyon jól dönni, hogy a döntőben akar maradni, 2,3 tizeddel hátránya. És nézzük a felnőtt között, a big change on the men final. This Pavel Kopu jumped up to the top of the final and he leads the competition, and the difference between him and Andrei Halferin is 1.9 and the number 1/10 for the third position, who is Miklos Tatrai. So next shot, next decision. For the next competition, shall we go? Start. Nincs köregyenlőség egyik döntő hetedik helyén sem, tehát a junior döntő hetedik helyzetje Polgár János rendezői lövész. Gratulálok, nagyon szép képzelhetőség. 10,7-ben ott Máté a legjobb lövés ebben a körben, és ezzel felugrott a döntő második helyére. A
give a big, big applause to him. What a touch of David and Becky. Thank you.
from the Vienna final, we give a big, big applause to Oleksiy Lazebny, representing Ukraine. And in the men final is Andrei Miklosh, who's leading Pavelko for the second, the gap is 1.2 already, and Andrei offering from Moldavia on the bronze position, only 0.3 behind Pavel. In the junior team, our junior men, Dani Bezet, made Tizantel, Luzimek, a world fashion, and a world navigation medal. For the next competition, shot. Start. Stop. Nincsen körényelőség, legalábbis a negyedik helyen, a nagyon döntőben. És most a kettő tizettel, de én is kérdezem azt, amit a búcsúzunk Szilkor, a Csepeli Fimonat, a gratuláció Szilkitelek és Fogai helyen. A felnőtt döntőben pedig, akitől most búcsút leszünk, az Ajn László, Mihályság különbség, 9 tizet volt közte, és Andrea Maffeli. Egy kis sorültek a juniorok 9-1-9-5-9-6-7 szépen egymásodnál. A felnőttek picit jobb eredmények is vannak, 2-10-es is született. Ennek ellenére a döntőben kicsi változás van, Máté vezetett, így ez 9-el a Máté és Isztánok Peti előtt. A nyugban a felnőtt döntőben, in the final, in the men final, we had a joint first position, this is Pavelko and Miklós Stachfei. Stepping to the same score, and Andrei Offering has a 1.4 disadvantage on the third position. One more shot for the next decision. For the next competition, shot two. Start. Thank you.
to go to the center and we can take some nice pictures.